Szevasztok emberek! Az a helyzet fennáll, hogy újabb videóim lesznek. Tudom, hogy már sokan látták az előző videókat, mert 1000 lájkot minimum, hogy elélek. Még lehet, hogy 2000-et is valamelyik videómmal. De hát ez van, emberek. Hát nem mindenki tud olyat, mint én. Hát mert sok ember van, aki itt van közületek. Mi egyesülünk a YouTube-bal, vagy Jatabbal, ki hogy mondja, balmok vagytok. De csak az a jó ember, aki talán megnézi a videómat, mert annak ajándékba adok valamit. Vidám perceket garantálok ezekre a műsorokkal. Na jó van, az a lényeg az igazából, sok képregényes videóm lesz, és egyszer kikukkantunk nyáron majd a állatkertbe. Meg kell... Nem vicc, nevetek a haverok. Figyelj, kikukkantunk a állatkertbe, és el fogok lopni egy majmot. Komolyan, ellopok egy olyan majmot, hogy szörnyű. Majdnem akkora majom lesz, mint én. De az a lényeg, hogy a majmok a szágúdnak a fákon, ha hőkövető rakétái vannak. Én láttam olyat nap a Tesco-ban. Ott szágúdott szegény csita. Hát tehetik én róla, hogy ilyen majmok vannak a fűdön. Hát nem. Most annyi. De a lényeg, hogy több videóm lesz képregényekről. Aki akarja, megnéz a képregényeket, aki szeret a képregényt, annak ajánlom. Olyan 1500 körül van képregényből. A következő videó egy képregényes videó lesz. Na sziasztok, addig megyek majmot lopni.